Lehetséges új életet kezdeni 38 évesen? Ez a kérdés már régóta foglalkoztatott, mióta volt férjem bejelentette a válási szándékát. A szavak igazi ütést jelentettek, amikor éreztem, hogy a vonzalom csökken. Azt hittem, hogy a házasság egy évtizede természetesen hűti a szenvedélyt és a romantikát, és hogy a szeretet átalakul tiszteletbe, gyengétségbe és megszokásba. De Peter nem így látta. Normál este volt, mint mindig. Vártam, hogy Peter hazaérkezzen a munkából. Elkészítettem a kedvenc levesét, főtt burgonyát csináltam és kitakarítottam a lakást. Szerettem háziasszony lenni, gondoskodva a férjemről és kényelmes környezetet teremtve, ráadásul volt időm a kedvenc hobbimra is, olvasásra és krimitörténetek írására. De sosem osztottam meg az írásaimat, mert azt hittem, senki más nem találja őket érdekesnek. Amikor megmutattam Peternek az egyik történetemet, nevetett. Azt hiszed, író vagy, Agatha Christie, így viccelődött, hozzátéve. Ha tetszik, csináld tovább, de ne felejtsd el, hogy nem mindenki sorsa, hogy nagy író legyen. Ezt világosan megértettem, és még nevettem is magamon. Végül is, a férjem a klasszikus irodalom szakértője volt, és az ókori görög és európai filozófusok műveit tanulmányozta. Biztosan tudta, mi érdemes a figyelemre és mi nem. Ennek ellenére kitartottam az írás mellett, annak ellenére, hogy hibákat észleltem a munkámban, mint például gyenge dialógusok, gyenge intrikák és nyilvánvaló bűnözők. De a legnagyobb örömöt a munkám előrehaladásából nyertem. Elmerültem a szövegben, átéltem a leírt eseményeket, és nem tudtam abba hagyni az írást. A hobbim nem befolyásolta a főbb feladataimat. Peter és az anyja, Susan, kiváló háziasszonyként ismertek el, és kiemelkedtem a házi munkákban. Susan, aki a Masterchef szigorával kóstolta meg az ételeimet, azonnal észrevette a rendetlenséget. Úgy tűnt, mintha fehér kesztyűvel érkezne, hogy ellenőrizze, van-e por a polcokon. De biztos voltam benne, hogy Susan nem talál semmit, amit kritizálhatna, mert a ház mindig tisztább volt, mint egy műtő. Az életem nyugodt volt, erős érzelmek vagy sok nélkül. Úgy tűnt, hogy ez folytatódni fog, amíg Peter aznap este nem fejezte ki a szabadság iránti vágyát. Amikor hazaérkezett a munkából, megmosta a kezét, és belépett a konyhába, egy tipikus rutin. Tálaltam egy tányér levest Peternek, és leültem vele szemben. Miután 2 kanállal evett, arrébb tolta a tányért, és azt mondta, Amanda, beszélnünk kell. Ezt a beszélgetést kerülgettem, de nem tudom tovább folytatni. Szeretném, ha megértenénk egymást. Azt gondolva, hogy talán félreértettem, csendben kérdeztem, viccelődsz? Peter megrázta a fejét válaszként. Felkelt, és elkezdett ide-oda járkálni a tágas konyhában. Tényleg nem tudom ezt csinálni. Ugyanezt történik minden nap. Nem változol. Tudod, hogy megálltál a fejlődésben. Peter szavai olyanok voltak, mint egy hideg zuhany. Rájöttem, hogy már előre megtervezte ezt a beszédet a fejében, gondolkodva azon, hogy hogyan fogja elmondani. Mindig így tette ezt munkaértekezletek előtt. Peter folytatta, én nem vagyok boldog emiatt. Csak a főzés és a takarítás érdekel. Még csak ki sem lépsz a házból, és nekem többre van szükségem. Érezni szeretném az izgalmat. Tudod, hogy azt szeretném látni, hogy a feleségem társ, nem csak egy háziasszony. De egyszer megállapodtunk. Te magad mondtad, hogy nem akarsz dolgozni. Én azt mondtam, félénk. Ez a beszélgetés valóban megtörtént. Hamarosan összeházasodtunk, miután befejeztem az egyetemet és megkaptam a nyelvtanári diplomámat. Nagyon vágytam arra, hogy iskolában dolgozhassak. Imádtam a gyerekeket, és szerettem beszélgetni velük, segítve őket abban, hogy gondolkodjanak és tanuljanak, ne csak megtanulják a tanultakat. Peter éppen kezdett megtelepedni a munkájában, és jól keresett. Az esküvő előtt gyakran mondta, hogy egy feleségnek a házat kellene gondoznia, és nem dolgozhat a férjével egyenrangúként. Szeretlek,
mert nyugodt, édes és befogadó vagy. Ha tanár leszel, rossz nővé válsz, akinek nincs ideje a házra és a férjére. Amanda, miért nem maradsz itthon, és én mindent elintézek? Legalább addig, amíg meg nem állapodom. Aztán meglátjuk. Én segítek, te segítesz. Egyetértettem, hogy nagyon beleszerettem, és bármit elfogadtam volna, amit Peter mondott. Néha megbántam, hogy nem fogadtam el a munkát abban az iskolában, ahol gyakorlatot végeztem, mert volt egy nyitott állás. De hallgattam Peterre és követtem a tanácsát. Most már észrevettem, hogy nem kellett volna otthagynom a munkámat. Hogy érthetik meg ezeket a férfiakat? Így gondoltam. Amanda, ez régen volt. Megváltoztál. Nincs mit beszélni rólad és a kis írásaidról. Csak ott ülsz, és olyan történeteket írsz, amiket senki nem akar olvasni. Blogot vagy Instagram oldalt kellett volna indítanod, de nem, még azt sem csinálod. A lényeg az, hogy idegenek vagyunk, még gyerekeink sincsenek. Ezért úgy döntöttem, hogy el kell válnunk. Ránéztem Peter arcára, emlékezve, milyen szép volt, amikor összeházasodtunk, jól megformált arccal és szürke szemekkel. Most is szép volt, bár egy kicsit nehezebb, ami jól állt neki, a haja nem volt annyira dús. Peter közelebb lépett hozzám, és a szemembe nézett, és úgy éreztem magam, mint egy gyerek, akit valamiért megbüntetnek. Megtettem a döntésemet, ha nem egyezel bele a válásba, bíróság elé visszük az ügyet. Kontrollálhatatlan remegés vett rajtam erőt, mintha fagyos szél fújna át rajtam. Peter fintorgott és mondta, ne kezdj el sírni. Eldöntöttem. Mindenkinek a maga útját kell járnia, bánkódás és múltbéli emlékek nélkül. Kiment a konyhából, és ott hagyott egyedül. Hallottam, ahogy kinyitja a kanapét a nappaliban. Nem tudom, mennyi ideig ültem ott, csak néztem egy pontra magam előtt. Aztán felálltam, kiöntöttem a maradék levest a mosogatóba, és elmostam a tányért. Talán holnap meggondolja magát. 10 éve együtt vagyunk, ez nem véletlen. Biztosan újra gondolja, így gondoltam, miközben lefeküdtem az ágyba, ami most már hideg és üres volt. De másnap semmi sem változott. Peter korán elment dolgozni. Egyedül kezdtem el rendet rakni a lakásban, felmostam a padlót és tésztát készítettem a pitékhez. El akartam terelni a figyelmemet, bármi is legyen, csak ne gondoljak a másnapi beszélgetésre. De mégis nem tudtam abba hagyni a gondolkodást, és úgy döntöttem, felhívom az anyósomat. Reméltem, hogy Susan befolyásolhatja Petert, mivel gyakran dicsért, mint csodás feleséget és jó háziasszonyt. Ráadásul más senkihez nem fordulhattam, barátaim nem voltak. A társasági életem a házasságom után csökkent. Az egyetlen interakció, ami megmaradt, az a születésnapi vagy újévi üdvözletek voltak a közösségi médiában. Felhívhattam volna az anyámat, de ő túl elfoglalt volt a saját életével. Az anyám, Sonora, harmadszor házasodott meg. Korán, mindössze 16 évesen szülte a lányát. A románc véget ért szomorú. A gyermek apja otthagyott, amikor megtudta a terhességet, és Sonora majdnem a 7. hónapig titkolta a pocakját a szülei elől. A nagymamám nevelte fel engem. Az első ember, akivel megosztottam a rossz hírt, az anyósom volt. Amanda, mi történt? Kérdezte Susan nyugodtan. Eldöntöttem, hogy Peter nem mondta el az anyjának a döntését. Peter azt mondta, hogy válni akar. A szemeim megteltek könnyel, és azt mondtam, nem tudom, mit tegyek. Susan csendben maradt, mielőtt válaszolt. Tudom, hogy régóta akarta elmondani ezt neked, egyszerűen nem volt bátorsága. Mindketten csendben maradtunk. Úgy éreztem, mintha a szívem olyan nehéz lenne, hogy minden pillanatban összetörik. De mit csináltam rosszul? Mi ér? Amanda, egy nőnek nem csupán háziasszonynak kell lennie, hanem társnak is. Emlékszel, hogy ezt már többször is mondtam? Nem tudtam felidézni ezeket a beszélgetéseket,
de úgy döntöttem, nem vitatkozom. Megértelek, és támogatom a döntésedet, folytatta Susan. De van valami, amit nem tudsz, 2 dolog valójában. Jobb, ha tudsz róluk. Először is, Peter gyerekeket akar, és én unokákat szeretnék. Már 38 éves vagy, régóta halogatod ezt a döntést. Jó, ha minden nő tudja, hogy minden férfi örököst akar. Soha nem tudtam anyává válni. Ez zavart. Az első 3 évben próbáltam babát várni Peterrel, de a terhesség mindig elkerült minket. Az orvosok tanácstalanok voltak, mindketten egészségesek voltunk, de a tesztek mindig negatív eredményt mutattak. A kétségbeesésemre, amikor betöltöttem a 27. életévemet, Peter azt javasolta, hogy adjuk fel a gyermekvállalást. Ha nem történik meg, nem is kell, mondta nyugodtan. Talán jobb, ha magunkért élünk. Végül is a gyerekek fejfájást, kiabálást, pelust és betegségeket hoznak. Azt hittem, a férjem elfogadta a helyzetet, de most megtudtam, hogy neki is voltak apasági álmai. Susan folytatta, van egy másik lényeges téma is. Nem akarom, hogy még jobban felidegesítselek, de jobb, ha mindent tisztázunk. Peter már régóta másik nővel találkozik. Bemutatta őt nekem, és most ő várja a gyermekét a fiamtól. Peter, mint egy tisztességes ember, nem élhet 2 családban. Higgy nekem, ez a döntés számára sem volt könnyű. Könnyek folytak le az arcomon. Tehát, úgy tűnik, hogy mindez alatt csak egy elemet pazaroltam el ebben a mozaikban, gondoltam keserűen. Amanda, el kell fogadnod ezt, szólt Susan hangja határozottan. Engedd el, Peter, meg fogod találni a sorsodat. Még nagyon fiatal vagy, Amanda, és el kell fogadnod és tovább lépned. Megszakítottam az anyósomat, és letettem a telefont. Elfogadni és tovább lépni? Könnyű neki mondani? Már 38 éves nő vagyok. Nincs szépségem, se szakmám, se megtakarításom. Mit tegyek? Hová menjek? Nem voltak válaszaim. Este Peter nagyon vidáman tért haza. Azt kívántam, bár csak legalább el tudná játszani a szomorúságot, de a szabadulása iránti öröme nyilvánvaló volt. Anélkül, hogy levegőt venne, már a közös javaink megosztásáról kezdett beszélni. Parancsnok, néhány jogi kérdést meg kell oldanunk. Megijedtem a szavaitól, arra számítottam, hogy Peter őszintébb lesz. Nem hagyhatott el semmit. Egyszer hibáztam, a lakás, ahol éltünk, az ő anyja nevén volt nyilvántartva. A jelzálog bejegyzésének előlegét az anyám és Susan adták. Abban a pillanatban Peter meggyőzött arról, hogy a lakást az anyja nevére kell bejegyezni, és én nem vitatkoztam. Most úgy tűnt. A lakás nem volt közös tulajdon. Ezt egy halvány mosollyal az arcán magyarázta el nekem. Nos, úgy gondoltam, hogy helyesen kellene cselekednünk. Jogi szempontból a lakás az anyámé. Remélem, nem fogsz bíróságra menni, de készen állok kifizetni neked azt az összeget, amit a rokonaitól kaptál. Kérdeztem magamtól, hová is kellene mennem. Talán az anyámhoz, de valószínűtlen volt, hogy tár karokkal fogadna. Sonora boldogan élt új férjével, aki 12 évvel fiatalabb volt, és futárként dolgozott. Nem sokat tudtam róla, csak hogy nagyon helyes. Ne nézz így rám, nem vagyok szörnyeteg. Mindenre gondoltam. Otthagytam neked a vidéki házunkat. Nem rossz. A pénzed elég kell legyen a javításokhoz. Ezt mondta Peter, majd hozzátette, kimenj a vidékre. Ekkor eszembe jutott az a ház, amiről beszélt, az, amit a múlt nyáron vásároltunk. Az telek olcsó volt, és terveztük, hogy nyaralót építünk. De ott állandóan élni? A házban volt egy kályha, tudtam, hogy nem fagyok meg télen, de a kényelmes városi lakásból odaköltözni őrültség volt. Peter, tudod, mit javasolsz? Ha nem tetszik, akkor add el mindent, és vegyél mást.
Ő azt válaszolta, Amanda, felnőtt vagy. Nem tudom örökké kezelni a helyzetedet. Itt az ideje, hogy felnőj. Ma este nem leszek itthon. Gondolkodj el rajta, hogyan fogsz költözni és mit viszel magaddal. A jövő héten aláírjuk a válási papírokat. Ne hozz hirtelen döntést. Mielőtt ellenkezhettem volna, sietve távozott a lakásból. Amikor felhívtam az anyámat, hogy elmondjam neki a válásról, ő természetesen fogadta a hírt. Úgy tűnt, hogy nem érdekli az életem. Minden levegő friss, a termék jó. Talán meghívott Dante és engem, így javasolta. Köszönöm, anya, így válaszoltam. Nincs mit, kicsim. És ez volt az egész beszélgetés. Nem szerettem visszaemlékezni a következő hetekre. A válás gyors volt. Azt hittem, meghalok szívszorító fájdalom miatt, miután aláírtam az összes papírt, de ez nem történt meg. Peter búcsút intett, beszállt az autóba, és elment az új életére, szabadon, boldogan és prosperálóan. Én pedig ültem egy padon, a kezemben a papírral, ami a házasságom végét jelezte. Elkezdtem gondolkodni Peter szeretőjén. Már tudtam, ki ő, egy Peter kollégája, akivel időnként beszélgettem. Vele, úgy tűnt, ez az igazság, mivel Peter egy új alkalmazottal kezdett viszonyt a cégnél egy éddel ezelőtt. A neve Gina volt, és csak 23 éves. Megtaláltam a közösségi média profilját, és elkezdtem nyomozni. Vonzó, az kétségtelen, így gondoltam keserűen, miközben néztem a versenytársam képeit. 38 évesen kezdtem észrevenni az öregedés jeleit a tükörben. Ráncok, az első őszhajszálak és kicsit kevesebb arckontúr. Gina viszont lenyűgöző volt. Nem szégyelte megosztani a képeket Peterrel, és órákat töltöttem azzal, hogy tortúráztam magam, miközben őket néztem. 3 héttel a válás után megérkeztem az új házamba. Peter elég nagylelkű volt ahhoz, hogy segítsen a költözésben, bérelve egy kis teherautót, és hagyta, hogy megtartsam a konyhai gépeket és a mosógépet. A modern készülékek idegennek tűntek a régi bútorokkal, a kopott falakkal és a kopott szőnyeggel szemben. Olyan érzésem volt, mint egy idegen ebben a házban, ami most már az enyém volt. Kérdeztem magamtól, vajon túl fogom-e élni, különösen egy ilyen helyen, ahol a kanapén feküdni és soha többé felállni akartam. Miután a rakodók elmentek, barangoltam a házban, felmérve a lepusztultság mértékét. Nyilvánvaló volt, hogy nagy felújításra van szükség. Bár májusban meleg volt, a ház hideg és nedves volt, és furcsa, gombás szag áradt belőle. Miután megvizsgáltam az új tulajdonomat, leültem a fotelba, eltakarva az arcom a kezeimmel, és sírtam. Magányosnak éreztem magam, elhagyatottnak az egyetlen ember által, akiben bíztam és akit szeretek. Hirtelen lágy kopogást hallottam az ajtón. Megijedtem, és azon tűnődtem, ki lehet az, hiszen nem fizettem a rakodóknak. De többször is átszámoltam a számlákat, mielőtt megkaptam őket. Letöröltem a szemem a pólóm sarkával, és újra hallottam a kopogást. Felálltam, és közelebb mentem az ajtóhoz, kérdezve, ki az? Egy szomszéd nyitotta ki, és egy reket férfi hang válaszolt, ismerjük meg egymást. Behúztam egy kósza hajtincset a fülem mögé, és kinyitottam az ajtót. Az ajtófélfánál egy idős férfi állt, akinek szürke, nagyméretű pulóver volt rajta. Az arca hosszú fehér szakállal és dús bajusszal volt keretezve. Oldalra nézve rám mosolygott, felfedve fehér és erős fogait. A szomszédomban lakom. Hívhatsz Orei úrnak, így mondta, kinyújtva a kezét. Sárga foltok jelölték az ujjait, és arra gondoltam, hogy valószínűleg erős cigarettát szív. Amanda, így válaszoltam, megfogva a durva, megkeményedett kezét. Mennyi ideig maradsz velünk, Orei úr? Érte. Örökké, így dadogtam, gyorsan letörölve a nem kívánt könnyeket. Mostantól itt fogok lakni. Hatalmas vágyat éreztem,
hogy a földre essek és sírjak. Orei úr meglepve nézett rám. Miért vagy olyan szomorú? Itt jó, a levegő friss és az étel finom. Eszembe jutott anyám közelmúltbeli látogatása és a szavai, és sóhajtottam. Soha nem éltem faluban, így hirtelen bevallottam. A férjem, így kiborultam, nem tudva visszatartani az érzelmeimet. Orei úr megállt, meglepve nézett rám, majd egy megnyugtató kezet helyezett a vállamra. Ne írj! Az emberek itt élnek és nem panaszkodnak. Meg fogsz szokni. Habozva. Miért nem jössz be? Igyunk meg egy teát. Van valahol tehenem, egy dobozban, Orei úr mosolygott. Megszerezem az édességet. Gyere el hozzánk. A feleségem egész reggel pitét sütött. Beszélgethetünk, ne légy félénk. Ebben a faluban bármikor meglátogathatjuk egymást, és segítünk egymásnak. Az ötlet, hogy kipróbáljam a pitéket, vonzott. Észrevettem, hogy hihetetlenül éhes vagyok. Mikor ettem utoljára? Tegnap reggel, és még akkor sem tudtam egy falatot sem lenyelni. Tényleg megtehetem? Így kérdeztem. Természetesen, hogy megteheted, Orei úr bólintott mosolyogva. A mi házunk közvetlenül a tiéd mellett van. Tisztálkodj, nyugodj meg egy kicsit, és gyere át. A feleségem örülni fog, a gyerekeink nem látogatnak minket gyakran, és hiányzik neki, hogy kisgyermekek legyenek a közelében. Nem vagyok olyan fiatal, 38 éves vagyok, így válaszoltam, de nem tudtam megállni, hogy egy kis mosolyt ne ejtsek. Én 83 éves vagyok, így állította Orei úr, simogatva a szakállát. Számomra még gyerek vagy. Megfordult és a kapu felé indult. Meglepetten néztem utána, 83 éves, így kiáltottam, nem tudva elképzelni, hogy több mint 65 lenne. Futottam a fürdőszobába, és gyorsan megmostam az arcom vízzel. Megfésültem a hajamat, és egy gyors mozdulattal copba fogtam anélkül, hogy a tükörbe néztem volna. Otthon egy kis kompakt púdert használtam. Az arcom duzzadt volt, és a szemeim vörösek. Igen, szép lány, és suttogtam magamnak. Amikor megérkeztem Orei úr házához, a szomszédok meleg fogadtatásban részesítettek. Jaj, de vékony vagy, szegénykém, így mondta együttérzően a felesége. Nézd csak, Amanda, biztosan nem ettél rendesen a városban. A lányunk is ugyanez, csak káposztaleveleket eszik. Majd megizömöd, amikor visszajön. Imádtam a vékony tortákat, a piros bogyós gyümölcslekvárt és a házi kekszet. Az új ismerősök kérdezősködni kezdtek a múltamról, és arról, hogyan kerültem a faluba. Eleinte vonakodtam elmondani a szomorú történetemet, de fokozatosan megnyíltam. Beszéltem Peterről, az ő szeretőjéről és leendő feleségéről. Orei asszony figyelmesen hallgatott, és együttérzően nézett rám. Rájöttem, hogy az édesanyám soha nem mutatott irántam ilyen figyelmet, gyakran hagyott magamra az iskola és az egyetem problémáival. Amikor befejeztem a történetet, Orei asszony melegen rátette a kezét az enyémre, és a szemembe nézett. Vártam, hogy valami mély bölcsességet mondjon, ami azonnal enyhíti a fájdalmamat, mint a filmekben vagy a regényekben, amikor egy idősebb nő életleckéket ad egy fiatalabbnak. Nos, felejtsd el azt az idiótát. A férjed volt, de most már nincs, mondta Orei asszony. Hirtelen idegesen felnevettem. 10 évig voltunk együtt. Hogy tudnám csak úgy elfelejteni? Nem fogod azonnal elfelejteni, de idővel igen. Még boldog is leszel, hogy elváltál. Én is elváltam az első férjemtől, amikor már 40 felett voltam. Emlékszem, hogy élveztem a lehetőséget. Ekkor Orei úr átölelte a feleségét, és megcsókolta az arcát. Emlékszem, amikor megdorgáltál, amiért szerenádokat adtam az ablakod alatt, nevetett. És én sem felejtettem el a szerenádokat. Olyan kínos volt, hogy nem mertem a szomszédom szemébe nézni. Elhiszed,
Amanda? Olyan hangosan énekelt, hogy még a következő faluban is hallották. Mindenki nevetett, és én kezdtem jobban érezni magam, megnyugtatott ezeknek a kedves embereknek a társasága. Még amikor Peterral voltam, mindig ideges voltam. Gúnyt űzött belőlem mások előtt, kritizálva a képességeimet. Másnap reggel az új kezdet érzésével ébredtem. Még mindig az orei jégtortáinak illata volt az orromban. Felkeltem, és körbenéztem a házban. A régi, kopott bőrkanapé már kezdett otthonosnak tűnni. Miután elkészültem, úgy döntöttem, ideje felfedezni a környéket. Az Oreillyék útmutatásait követve elindultam Aindra farmjára, a szívem minden lépéssel gyorsabban vert. A friss levegő és a természet hangjai körülöttem megnyugtattak. Amikor közeledtem a farmhoz, láttam a hatalmas mezőket, ahol színes virágok táncoltak a szélben. Amikor megérkeztem, Aindra ott volt, barátságosan mosolygott, miközben a terményt gondozta. Te biztos Amanda vagy, így mondta, és kezet nyújtott. Oreillyék említettek téged. Mi hozott a kis falunkba? Egy kis idegességet éreztem, de a szavak könnyebben jöttek, mint vártam. Elmeséltem a történetemet, a válásomat és az újrakezdés iránti vágyamat. Aindra figyelmesen hallgatott, a szemei megértéssel teltek. Az élet tele van fordulatokkal, nem de? De itt új célt találhatsz. Új célokat keresünk. Mindig olyan embereket keresünk, akik szenvedéllyel dolgoznak. Felcsigázott a válasza. Mire lenne szükséged? Nem értek a mezőgazdasághoz vagy az állatgondozáshoz. Ne aggódj emiatt, válaszolta Aindra biztató mosollyal. Segíthetnél az adminisztrációban, az értékesítésben, vagy akár a közösségi médiában, hogy népszerűsítsük a munkánkat. Lenne időd erre? Egy pillanatra elgondolkodtam. Ez egy új lehetőség volt, ami valami jelentőségteljessé válhat. Igen, örömmel segítenék, feleltem, reménységgel a szívemben. Így gyorsan eltelt a nap. Délután megismerkedtem a farmmal, az állatokkal, és segítettem Aindrának a friss termékeket árusító bolt rendezésében. Az, hogy kapcsolatot kezdtem kialakítani Aindrával és a környezettel, újra életet lehelt belém. Régóta először éreztem úgy, hogy nem vagyok egyedül. Este, amikor hazatértem, nem tudtam abba hagyni a mosolygást. A falusi élet kezdett értelmet nyerni. Az ablakon kinézve, miközben a holdfény megvilágította az új otthonomat, arra gondoltam, milyen sok új történet és lehetőség lehet még az életben. Ezzel el is aludtam, de ezúttal olyan álmokkal, amelyek végre ígéretes jövőről szóltak. Másnap úgy döntöttem, hogy kora reggel meglátogatom a farmot, hogy találkozzak a híres Kendra Smith-szel. 6 órakor ébredtem, meglepődve a szokatlan csendben, a város megszokott zajai távoli hangok és kakaskukorékolás váltotta fel. Frissnek éreztem magam, és kinyújtóztam, készen állva az új életemre. Remélem, a munka még elérhető, így gondoltam. Peter egy kisebb összeget helyezett el a számlámon, de az legfeljebb 6 hónapig tart ki. Vonakodtam hozzányúlni ahhoz a pénzhez, inkább egy esős napra tartogattam. De az a nap még nem érkezett el. Gyorsan bekaptam egy kekszet, megittam egy kis ásványvizet, megmostam az arcom, és elindultam az interjúra. A farm mindössze 3 kilométerre volt a falutól. Az úton sétálva élveztem a friss levegőt és a könnyű szellőt. Elhaladtam egy napraforgó mező mellett, amely még nem virágzott, és elképzeltem, milyen varázslatos lenne látni őket júliusban. Könnyen megtaláltam a farmot. Az első dolog, amit észrevettem, egy vörös téglás épület volt. Bár az illat ismeretlen volt, csodáltam az építményt, és felgyorsítottam a lépteimet. Az adminisztrációs épület szerény volt, mindössze 3 szobából és egy folyosói előtérből állt. Egy fiatal lány ült az íróasztal mögött, és a számítógépén gépelt. Úgy tűnt, mintha nemrég érettségizett volna, és annyira belemerült a képernyőbe, hogy észre sem vette,
hogy közeledek. Jó napot, én mondtam kissé félénken, kicsit megijedve. A lány felnézett a monitorról. Ó, sajnálom. Én... És arra is figyelek, hogy Emeres Smith megemlítette, hogy jól használod a vesszőket, szóval igyekszem megtalálni minden hibámat, mondta a lány, büszkeséggel a hangjában. Egyébként Mia vagyok, a titkárnő. Mosolyogva válaszoltam. Azért vagyok itt, hogy munkát keresek. Emeres Smith-té ajánlották. Ez nagyszerű. Ő mindig személyesen tartja az interjúkat. Kérlek, ülj le. Megnézem, hogy elérhető-e. Mia felállt, eligazította a rövid szoknyáját, és bekopogott az ajtón, amelyen a farm tulajdonosának neve díszelgett. Van egy jelentkező. Behet? Persze, válaszolt egy hang az ajtó mögül. Mia rám nézett, majd kinyitotta az ajtót. Sok szerencsét. A szorongás kezdett elhatalmasodni rajtam. A kezeim hidegek és nyírkosak lettek. Egy gombóc keletkezett a torkomban. Szárazon nyeltem, és remegő lábakkal elindultam az irodába. Mit tehetnék? Mit tudtam? Nyelveket és irodalmat tanítani teheneknek és tyúkoknak? Miközben Mia mellett elhaladtam, egy megnyugtató mosolyt küldött és suttogta. Csak ne félj! Szavai nem voltak éppen inspirálóak, de nem volt más választásom, mint belépni az irodába. A hely egyszerű volt, a falakon dossziék sorakoztak, a közepén pedig egy asztal állt. Az íróasztal mögött egy szép nő ült, akinek a képe egyáltalán nem hasonlított arra, amit előző este elképzeltem. Kendra Smith vékony fehér blúzt viselt, és egy finom lánc lógott a nyakában. Kendra modern frizurát viselt, a tincsek keretezték az arcát. Ülj le, beszélgessünk, intett, jelezve a szék felé az ajtónál. Engedelmeskedtem, leültem, a tenyeremet az ölembe fektetve és egyenesen ülve. Amit megértettem, te a tehenész pozícióra pályázol. Ez csodálatos. Bővítjük a termelést, és szükségünk van munkatársakra. Kezdjük a feltételekkel. Sajnálom, így közbeszólok, azonnal zavaromban elpirulva. Nem a tehenész pozícióért jöttem. Zoológiai technikus vagy? Kendra felvonja a szemöldökét, meglepődve. Nem emlékszem más nyitott pozícióra. Nem, hebegtem, bár csak előre felkészültem volna egy beszédre. Az improvizáció sosem volt az erősségem. Csak azért jöttem, hogy lássam, van-e valami munka számomra. Kendra a kezében lévő ceruzával az asztalra koppintott. Elnézést kérek. Elfelejtettem megkérdezni a neved. Mia mindig elfelejti bemutatni a látogatókat. Moffat. És te? Amda. Nemrég költöztem a városból a faluba családi okok miatt, én magyaráztam. Kendra bólintott, figyelmesen hallgatott. Jelenleg munkanélküli vagyok, kezdtem, bíztatva magam a folytatásra. 10 éve végeztem egyetemen, mint nyelvtanár. A házasságom után nem dolgoztam, otthon maradtam, és most elváltam. Nem akartam bírálatot kapni, de Kendra szemében nem volt sajnálat. A ceruzáját pörgette a kezében. Látom, hogy nincs munkatapasztalatod, van egy szabad művészeti végzettséged és eljöttél hozzánk, világosította meg Kendra komoly hangon. Sajnálom, kiáltom, észrevéve, hogy ez ostobaság. Elnézést, hogy zavarom. Kezdtem megindulni az ajtó felé. Várj! Kendra közbevágott. Még nem mondtam el semmit. Ülj le, gondolkodnom kell. Visszaültem a helyemre. Kendra hátradőlt a széken. Már mondtam, hogy szükségünk van munkaerőre, és ez a legtöbb esetben igaz az adminisztratív személyzetre. Szeretem minimálisan tartani, csak én és Mia. De azon gondolkodtam, hogy felvennék egy másik titkárnőt. Mia egy jó lány, de még nem áll készen minden feladatra,
néha hibás dokumentumokat hoz. Szeretnék egy oktatót neki, de nem akarom elbocsátani. Látom, hogy van potenciálja, és a dokumentumok száma növekszik. Egyszerűen nem bírja fizikailag. Mit szólnál ahhoz, hogy titkárnő-asszisztens legyél? Nem lesz könnyű, mert technikailag egy nagyon fiatal lány alatt leszel. Kész vagyok. Majdnem kiáltottam, izgatottan. Kendra nevetett. Látom, és ez rendben van. Kezdj félidőben, és meglátjuk, hogyan mennek a dolgok. Készen állsz. A fizetés nem lesz sok, de a munkatársaink fogadhatnak egy bizonyos mennyiségű ingyen terméket, tejet, húst, tojást, sajtot. Bólintva távoztam az irodából. Boldogan mosolygok. Egy probléma kevesebb. Találtam munkát, nem pontosan abban a pozícióban, amire számítottam, de egy kezdet. Ez nem az én területem volt, de egy munka volt. Mit mondott Smith asszony? Kérdezte Mia, csillogó szemekkel, tele kíváncsisággal. Titkárnő asszisztenzonnek vettek fel, így válaszoltam, miközben egy hullámnyi megkönnyebbülést és izgalmat éreztem. Húá! Kiáltotta Mia, felugorva a székről. Lesz egy képviselőm. Ez nagyszerű. Dolgozzunk együtt. Miért nem mutatom meg neked mindent itt? Átugrott az íróasztala mögé, és kopogás nélkül kinyitotta az iroda ajtaját. Elvihetem a új lányt egy kicsit? Csak hogy megbizonyosodjak róla, hogy a dokumentumok az én asztalomon lesznek este. Az asztalon lesznek ma este, válaszolta Kendra. Mia bólintott, lelkesedéssel teli, és elkezdett körbevezetni, bemutatva a csapatnak, akivel folyamatosan beszélgetett. Nyilvánvaló volt, hogy büszke a munkájára. Itt egy csúcsminőségű szervezetünk van. Jobb, mint Európában, mondta, megismételve Smith asszony férjének szavait. Lenyűgözött a lelkesedése, miközben arról beszélt, hogy a cég új stratégiákat kutat és valósít meg, beleértve egy sajtkészítő üzem felépítését és új sajtfajták előállítási terveit. Figyelmesen hallgattam Miát, még akkor is, ha a története szétszórtan haladt egyik témáról a másikra. A gyors körutazás után elköszöntem Miától, és hazamentem, ahol megosztottam a hírt a szomszédaimmal, Emer és Emeres Oreival. Ők őszintén örültek, és sok sikert kívántak. Mondtam neked, hogy Kendra Smith egy jó nő, jegyezte meg Emeres Orei. Ne felejtsd el, hogy szigorú, kirúghat az italozásért és az iskola kerülésért. 2 házzal lejjebb van egy család, akit meg fogsz ismerni, férj és feleség ott isznak. Kendra sajnálatból befogadta őket, mert volt egy lányuk, és semmiük sem volt, hogy etessék. Csak annyit kért, hogy ne igyanak, de az első fizetésük után elkezdtek inni, így őket kirúgta. Sajnálom a lányt, de nem őket. A nap hátralévő részét takarítással töltöttem. Eldobtam a régi szőnyegeket, felmostam a padlót, és tiszta függönyöket akasztottam az ablakokra. A ház azonnal barátságosabbá vált. Próbáltam elkerülni Peterre gondolni, de lefekvés előtt megnéztem a közösségi média oldalát, és láttam, hogy új képeket posztolt a barátnőjével. Egy étteremben voltak. Gina egy gyönyörű flitteres ruhát viselt, egy ruhát, ami nekem viccesen állt volna. Sóhajtottam és bezártam a böngészőt. Nincs értelme ragaszkodni a múlthoz. Peter új életet kezdett, hamarosan apa lesz, és nekem alkalmazkodnom kell az új körülményeimhez. Eszembe jutott a nagymamám kedvenc példabeszéde 2 békáról. Az egyik béka, aki egy tejbezárt fürdőkádban volt, feladta, és megfulladt, míg a másik küzdött az elszabadulásért, még amikor lehetetlennek tűnt. A lábaival vajat készített a tejből, és sikerült kijutnia. Olyan akartam lenni, mint a második béka. Még ha kilátástalannak tűnt is, a körülményeimnek megfelelően cselekednék, és látnám, hogy tudok-e vajat készíteni. Már találtam munkát, most meglátom, mi következik. Lefekvés előtt gondolkodtam a detektív történetem jövőjéről. Mi lenne, ha a főszereplő egy gazdálkodó lenne, akit gyilkossággal vádolnak?
Hogyan tisztáznám a nevét? Lehetséges, hogy a konkurenciája is részt venne ebben. Másnap elkezdtem az új munkámat. Gyorsan alkalmazkodtam a szerepemhez, és megismertem az iratokat, kidolgozva egy rendszert, ami hatékonyabbá tette az egészet. A szükséges dokumentumok könnyű megtalálása érdekében igazán szerettem a munkámat és a beszélgetéseket Miával. Annak ellenére, hogy néha figyelmetlen volt, és gyakran hibázott a beszédében, az ő és a többi lány lelkesedése és elkötelezettsége a jólét farm iránt ragadós volt. Gyakran bejártam a farm különböző részeit, hogy jobban megértsem a működést, és alig vártam, hogy mindent megtudjak a termelési folyamatról. Az ütemtervem annyira zsúfolt volt, hogy alig maradt időm Peterre gondolni. Otthon néhány oldalt sikerült megírnom a krimimből. A hétvégéken apróbb javításokat végeztem a házon. Festettem a falakat, eltávolítottam a régi tapétát és tisztítottam az ablakokat. Már terveztem komolyabb felújításokat a jövőre nézve. Annak ellenére, hogy fáradt voltam, észrevettem, hogy egészségesebbnek tűnök, mint korábban. A bőröm frissebb volt, a ráncok kisimultak, és a kilók úgy olvadtak le, mint a júliusi nap alatt a fagylalt. Még a hajam is fényesen csillogott és enyhén hullámos volt, mintha szépségszalomba jártam volna. Ezeket a változásokat a vidéki levegőnek és a friss kútvíznek tulajdonítottam. Egy szombat reggel a teraszon ültem egy teával és egy könyvvel, amit a városban vásároltam, új krimiket. Bár már nem volt annyi időm olvasni, mint régen, az új élet jól illett hozzám. Kevesebbet olvastam, de jobban szerettem a teraszom sarkában lenni. Hirtelen mozgást láttam a kapunál. Egy körülbelül 5 éves kislány állt a kerítés mellett, az mutatóujját rágva nézett rám. Szia, köszöntem, észrevéve, hogy sosem láttam még őt, pedig azt hittem, ismerem az összes helyi gyereket. A kislány csendben maradt, majd kiszedegette az ujját a szájából, félénken integetett és mosolygott. Hogy hívnak? Ethan. Kelly, így válaszolta. Látogatni akarsz? Kelly bólintott. Nyitva van a kapu, így mondtam, invitálva őt. Habozva kinyitotta a kaput és elindult felém. Amikor a teraszon megállt, észrevettem, hogy a süteményekre csillogó szemekkel néz. Szolgáld ki magad, így mondtam, felemelve a tálcát és felajánlva neki. A kislány hitetlenkedve nézett rám, majd lassan kinyújtotta a kezét, fogott egy sütit, és az egészet a szájába tette. Megfulladsz, vigyázz, én nevettem. Csak ekkor vettem észre, hogy a haja gubancos, az arca piszkos, és a ruhái is rossz állapotban vannak. A pólója mosásra szorult, a farmernadrágja már rég nem nézett ki jól. Nem fulladok meg, így válaszolta. Kaphatok még egyet? Bólintottam, és Kelly fogott egy másik sütit, amit a háta mögé rejtett, mintha félt volna, hogy meggondolom magam. Köszönöm, így mondta a kislány halkan. Nincs mit. Ki az anyukád? Hol van anya és apa háza? Anya neve Kristin, apa neve Humberto. De ők alszanak. Meglepődtem. Már majdnem dél van. Ilyenkor a faluban szinte senki sem alszik. Hogyan tudott ez a gyerek titokban kijönni otthonról? Talán vissza kellene vinnem a szüleihez, lehet, hogy már keresik őt. Nem volt alkalmam kideríteni, hol lakik a kislány. Ó, Kelly! Szia, Emer Orei, így mondta, amikor megjelent a kapunál. Amikor meglátta a régit, a kislány mosolygott, megmutatva egy hiányzó elülső fogat, majd gyorsan futott a kerítéshez, kinyújtott karokkal. Emer Orei könnyedén felemelte a kislányt a karjaiba. Szóval jöttél, hogy megismerd? Kelly bólintott. Emer Orei ezután hozzám fordult. Meg fogom etetni Kate, gyere vacsorázni velünk ma este. Meglepetten néztem Emer Oreire, azon tűnődve, hogy mi a kapcsolata a lánnyal, és miért sosem említette eddig. Kortyoltam a jeges teámból, és visszatértem az olvasáshoz. Aznap este megtudtam, hogy Kelly egy pár lánya,
akit Kendra alkoholfüggőség miatt kirúgott. Christine és Humberto normálisnak tűntek. Emeres Orei kezdte. Humberto elment a városba néhány hónapra pénzt keresni, ott elkezdett inni, és végül Christine is magával vitte. Tudod, hogy isznak a nők, az italukkal csökkentik a férfi bűntudatát, és végül ők is belehalnak. Ez történt velük. Az egész falu sajnálja Kate, az anyja elhanyagolja. Ritkán van mit ennie. Amikor ők buliznak, Kelly nálunk marad. Írtunk a szociális szolgáltatóknak, de talán nem érdekli őket. Jobb, ha vannak szülei, mint hogy árvaházba kerüljön. Felsóhajtottam, mély szimpátiát érezve a kislány iránt, és rájöttem, hogy az én nehézségeim jelentéktelenek ezzel összehasonlítva. Gyakorlatilag nincs segítség, így válaszolt Emer Orei. Hamarosan iskolába kezd, de senki sem tanítja. 6 éves, és nem tud olvasni vagy írni. Az ő beszéde is gyenge. Adrien már tudott olvasni ebben a korban. Emlékszel? Igen, drágám, bólintott Emeres Orei. Adrien volt az első gyermeke az első házasságából. Emer Orei a saját fiának tekintette, és gyakran dicsekedett Adrien eredményeivel. Adrien fizikának tanult, és most egyetemi tanár. Azóta az este óta különös szeretetet éreztem a kis Kelly iránt. A kislány elkezdett hozzám látogatni esténként, és együtt ittunk teát édességekkel és sütikkel. Egy másik városi kirándulásom alkalmával hoztam neki egy babát. Kelly annyira boldog volt, hogy majdnem sírt. Ez volt az első alkalom, hogy láttam gyereket boldogságból sírni. Felfedeztem, hogy Kaynek szinte nincsenek játékai, csak egy régi műanyag baba, aminek nincsenek szemei, és egy keze, amit az anyjától örökölt. Kaynek valóban nehézségei voltak a beszéddel, így elkezdtem segíteni neki, használva a főiskolán tanult készségeimet. Meglepetésemre a kislány nagyon tehetséges volt, úgy szívta magába a tudást, mint a szivacs. Hamarosan Kelly már tudta írni a nevét egy darab papírra, és néhány verset is tudott mondani. Kelly egyre több időt töltött nálam. Még egy kényelmes helyet is kialakítottam neki alváshoz, egy összecsukható székkel, amit fillérekért vettem egy földművestől. Kayra nézve vágyakoztam arra, hogy legyen egy gyermekem, de rájöttem, hogy az anyai szeretetem nem pazarolódik el a kislányra. Néha azt kívántam, bárcsak örökbe tudnám fogadni Kate a szüleitől, és örökre magamnál tarthatnám. De a sorsnak más tervei voltak. Tűz ütött ki abban a házban, ahol Kelly szülei, Christine és Humberto laktak. A tűz valószínűleg egy elhanyagolt cigarettáról indult, amely a földre esett. Sajnos Kelly szülei meghaltak a tűzben, de a szomszédok sikeresen kimentették őt. Idővel kiderült, hogy Kaynek nincsenek más rokonai. Kétségbeesve féltem, hogy a kislány árvaházba kerül. Kendra, aki tudta a nem hivatalos gyámságomról Kelly felett, segített megoldani a helyzetet. Az ő segítségével jogi gyámja lettem a kislánynak. Eleinte nehéz volt. Kelly folyamatosan sírt, a szüleit hívta, és nem akart enni. Elvittem egy pszichológushoz, de néhány hónap után Kelly elkezdett megnyílni, és egyre gyakrabban mosolygott. Szeretett babákkal játszani, és esténként megkért, hogy olvassak neki történeteket. Bár Kelly nem hívott anyának, a pszichológus azt tanácsolta, hogy ne erőltessem a kapcsolatot, és adjak időt a kislánynak az alkalmazkodásra. Megnyugtatott, hogy Kelly felismeri majd, mennyire szeretem őt, és hogy nem kell tőle elvárnom semmit. A gyermek súlyos traumán ment keresztül, és ez az útmutatás fontos volt. Követtem a tanácsát, miközben dolgoztam, és Emeres Orei gondoskodott Kayről. Esténként, amikor hazaértem a munkából, Kelly vidáman ugrándozva futott hozzám. Ilyenkor teljes boldogságot éreztem. Annak ellenére, hogy elvesztettem a férjemet, és radikálisan megváltozott az életem, örömet találtam abban a kislányban, akit teljes szívemből szerettem. Talán ott volt az igazi boldogság. Ki tudja? A nagymamám mindig azt mondta, hogy Isten titokzatos módon dolgozik,
gyakran elvesz valamit, hogy cserébe mást adjon. Az én esetemben úgy tűnt, hogy amit kaptam, sokkal jelentősebb volt, mint az elveszett kapcsolatom Peterrel. A munkám jól ment. Nem csak Miával alakítottam ki barátságot, hanem Kendrával is. A fizetésemelésnek köszönhetően elkezdtem spórolni néhány házfelújításra. Továbbra is írtam a regényeimet, bár hezitáltam megosztani őket, mert azt hittem, senkit nem érdekelnének az írásaim. Peter még a születésnapomon sem hívott fel. Szomorúan úgy döntöttem, hogy nem gondolok rá, és Kayvel, Miával, valamint Emer és Emeres Oreivel töltöttem a születésnapomat. Emeres Orei mézes tortát sütött, Mia pedig egy szép konyhai edénykészlettel ajándékozott meg, Kelly pedig egy kézzel készített üdvözlőkártyát adott nekem. Miután elfújta a gyertyákat, Amanda egy szokatlan békességérzetet érzett, mintha az élet összes darabja végre a helyére került volna. Ez az érzés ritkán volt jelen korábban. Miután a vendégek elmentek, Amanda ágyba tette Kate, majd visszavonult a verandára, hogy csendben elmélkedjen. Fölötte ragyogtak a csillagok, a szél édes virágok és széna illatát hozta, miközben a tücskök szerenádot adtak a fűben. Becsukta a szemét, és kívánt valamit, hogy egy férfi lépjen az életébe, akit őszintén szerethet, és aki őt is szereti, valamint elfogadja Kate is. Miközben az eget nézte, úgy tűnt neki, hogy a legfényesebb csillag rákacsintott. Egy távoli fülemüle dala pozitív előjelnek tűnt. Néhány nappal később Kelly megbetegedett. Hideg volt az idő, és a kislány csak egy könnyű kabátban rohant ki a házból. Amanda magát okolta, amiért nem volt figyelmesebb. Emeres Orei próbálta megvigasztalni, mondván, hogy minden gyerek megbetegszik, és ez nem a szülők hibája. Fáj a torkom, panaszkodott a kislány, miközben nevelőanyjára nézett. Mintha egy macska karmolgatna belülről. Itt maradhatsz velem, köhögött, hogy megerősítse szavait. Amanda gyengéden megsimogatta a kislány fejét. Persze, hogy itt maradok veled, drágám. Csak fel kell hívnom a munkahelyemet. A hétvége előtt Amanda néhány jelentést hozott haza. Bár a legtöbbet befejezte, problémába ütközött az internetkapcsolattal, ami megakadályozta, hogy elküldje őket. Kétségbeesetten felhívta a helyi szolgáltatót, és közölték vele, hogy az internetkapcsolat csak este fog helyreállni. Ó, Mia! Az egész hétvégét. Az egész hétvégét jelentések írásával töltöttem, és most Kaynek láza van. Amanda majdnem sírva fakadt, miközben magyarázta a helyzetet. Megkérek egy szomszédot, hogy vigyázzon rá, és már indulok is a dokumentumokkal. Ne aggódj, Emeres Smith a város felé tart. Felhívom, és átadja a dokumentumokat egy pendrive-on, így válaszolta Mia. Amanda letette a telefont, és gyorsan bekapcsolta a laptopját. Gyorsan megtalálta a szükséges dokumentumokat, és átmásolta őket a pendrive-ra. A drive-ot a kezében tartva Amanda a kapuhoz rohant, amikor meglátta, hogy Kendra autója befordul a sarkon. Miután átadta a pendrive-ot, Amanda bocsánatot kért a főnökétől a távollétéért. Semmi baj, Amanda. A gyerekek megbetegednek, ez teljesen normális, ő nyugtatta meg Kendra. Biztosította Amandát, hogy semmi súlyos nem fog történni a távolléte alatt. Amanda a nap hátralévő részét Kelly ápolásával töltötte. Történeteket olvasott a kislánynak, Málnalekváros teát adott neki, amit Emeres Orei hozott, és fél óránként ellenőrizte Kelly hőmérsékletét. Kelly köhögött, de jól érezte magát, és még esti sétát is kért, amit Amanda határozottan visszautasított. Másnap reggel Amanda egy hívásra ébredt Kendrától. Jó reggelt, Amanda. Jó reggelt. Történt valami? Kérdeztem, már érezve a gyomromban a szorongást. Nem, semmi gond. Köszönöm a papírokat, mint mindig, tökéletesen megcsináltad. De szeretnék megkérdezni valamit, így a szívem hevesen vert. Mit ronthattam el? Igen, hallgatlak, én mormoltam a telefonba. Úgy tűnik,
hogy véletlenül nem csak a jelentéseket mentetted el, hanem a detektív regényedet is a pendrivera. Találtam egy dokumentumot, amelyben csak egy szám szerepelt. Megnyitottam, mert azt hittem, további részleteket tartalmaz a jelentéshez. Hirtelen hideg futott végig rajtam. Elfelejtettem törölni a krimimet a pendriveról. Ó, ne már! Biztos voltam benne, hogy kinevetnek, mint a falu írónőjét. Eszembe jutottak Peter szavai, nem mindenki lehet író. Nos, ez csak valami, amit az interneten találtam, tudod, rengeteg dolog van ott fent. Épp próbáltam igazolni magam, miközben a hangom kissé megremegett. Kendra félbeszakított. Miféle ostobaság? Csak tudni akartam a szerző nevét, hogy többet tudjak meg a detektív regényeiről. Ma reggel fejeztem be, és nem tudtam letenni. Mia most olvassa, és neki is tetszik. Van még valami? Szóhoz sem jutottam. Peter volt az egyetlen, aki olvasta a munkámat, mert féltem megosztani az interneten. Amanda, mi ez? Kendra meglepődött a hallgatásomon. Valami rosszat kérdeztem? Nem, dehogy, dadogtam, miközben lenyeltem egy gombócot, ami hirtelen a torkomban keletkezett. Mindig ezt éreztem, amikor ideges voltam. Az egyetemen néha szó nélkül maradtam, amikor a legszigorúbb professzorokkal szembesültem. Van még ilyen regény ebből a szerzőtől, vagy legalább mondj róla valamit? Vagy a nevét? Magam letöltöm. Kendra, vettem egy mély levegőt, és kifújtam. Aztán hirtelen kiböktem, írtam. Tényleg? Hűha! Tényleg szóhoz sem jutok. Van még? Nos, igen, de senkinek nem mutatom meg. Tudod, a férjem azt mondta, hogy nem vagyok valami jó. A férjem viszont imádta a regényedet. Higgy nekem, ő nagyon ért a detektív történetekhez. Szakította félbe Kendra. Szeretném, ha megmutatnád a munkádat. Ha szégyenlős vagy, nem mondok senkinek semmit, de ez nagyon jól van megírva. A főszereplő pedig. Rólam mintáztad? Ő is egy farm tulajdonosa, és még hasonlít is rád. Elpirultam. Igen, egy kicsit, nevetett Kendra. Nagyon tetszett. Örülnék, ha elküldenéd nekem a munkáid e-mailben, de ne mutasd meg másnak. Suttogtam, a férjem megláthatja. Lássuk csak, kérdezte Kendra. Rendben, neki megmutathatod. Felsóhajtottam. Magamban gondoltam, leégettem magam. Kendra biztosan csak viccel. Ki szerethetne engem, az én tehetségtelen írásomat? De már megígértem neki a munkámat. 2 történetet küldtem el. Elküldtem a befejezett detektív regényeimet a főnököm Emaiére, előre elnézést kérve minden esetleges csalódásért. Néhány nappal később Kelly teljesen felépült, és visszatértem dolgozni. Amikor megérkeztem, Mia lelkesedéssel fogadott. Te egy igazi író vagy. Nem, én csak szórakozásból írok, mormogtam, kívánva, hogy eltűnhessek. Dehogy is. Miért nem mondtad el? Olvastam, és nem tudtam abba hagyni. Még azt is kitaláltam, ki ölte meg a férfit, akiről hamarosan rájöttem, hogy versenytársak voltak, és a nyomozó annyira ravasz volt. Hogy? Azonnal, igaz? Azt akarta, hogy a bűnözők lebuktassák magukat. Az a mód, ahogy a végén sarokba szorította őket, zseniális volt, lelkendezett Mia, miközben a számítógép képernyőjén lévő dokumentumokat néztem, próbálva koncentrálni. Valaki tényleg szereti, amit írok? Ez nem lehet. Peter nem csalna. Ő nagyon jól ismeri az irodalmat. Aznap este Kendra visszatért a városból, és behívott a szobájába. Amanda, gondoltál már arra, hogy valamit kiai? Próbáljuk meg,
Tiltakoztam. Nem, semmiképp. A kiadó csak kinevetne. Tudod, hány kéziratot kapnak naponta? És én, az én kis. Meg kéne próbálnod. Szakította félbe Kendra. Nincs abban semmi rossz. Nem akarom, én utasítottam vissza, a földre nézve. Én igazán. Nem is tudod, Amanda. Nem kényszeríthetlek, de úgy gondolom, hogy aki rejtegeti a tehetségét, az megbocsáthatatlan bűnt követel. Ha én kételkedtem volna magamban, most nem lennék ennek a farmnak a tulajdonosa. Az emberek kinevettek, mondván, hogy nőként mit keresek az üzleti életben, de nézd meg az eredményt. Munkahelyek, versenyeket nyert sajtok, és éttermeknek szállítunk. Most menj haza, a lányod már biztosan vár. Nyugodtan sétáltam haza, élvezve a tökéletes időjárást, miközben a napraforgók mellett mentem el. Egy pillanatra megálltam, és mindig optimizmussal töltöttek el. Amit a legjobban szerettem a napraforgókban, az volt, hogy mindig a nap felé fordulnak. Az emberek gyakran feladják álmaikat, mindenhol keresnek, kivéve ott, ahová igazán menni akarnak. Talán követnem kéne Kendra tanácsát. Mi van akkor, ha kapok egy negatív értékelést? Mindenen, amin mostanában keresztül mentem, egy kis kritika már nem fog megrázni. Miután gondoskodtam Emeres Oreiről, gondoskodtam a lányomról, és lefektettem aludni. Ezután kiválasztottam 2 kedvenc regényemet. Az egyiket nemrég fejeztem be, és Mia, valamint Kendra is elolvasta. A másikat körülbelül 5 éve írtam, egy nagyon drága bélyegről szóló hír inspirált. Elkezdtem elképzelni, hogyan viselkedne valaki, aki el akarja lopni azt a bélyeget. Az eredmény egy lebilincselő történet lett egy főszereplőről, aki rengeteg időt szentel a tökéletes lopási terv kidolgozására. Elküldtem a kéziratokat 2 kiadónak, és lefeküdtem aludni, de nem tudtam. Az álom elkerült, miközben azon gondolkodtam az én tetteim. Eljött a várva várt hétvége. Emeres Orei kora reggel elment a városba, hogy meglátogassa a fiát, és megkért, hogy nézzek be Emer Oreihez. Szívpanaszokat és tartós fejfájást jelentett, de látszólag nem aggódott különösebben. Emeres Oreinek el kellett mennie Adrianne, a lánya születésnapjára. Beleegyeztem, hogy segítek a hétvégi terveiben, melyek magukban foglalták azt is, hogy Kayvel töltsük az időt, erdőben sétálva és kézműveskedve, egy tevékenység, amit Kelly imádott. Gyakran töltöttük a hétvégéket azzal, hogy szép ágakat, virágokat és tobozokat kerestünk az erdőben. Délben ellátogattam Emer Oreihez. Vidámnak tűnt, és elutasította a felesége aggodalmát, mint túlzásokat. Csak egy kis fejfájás, én morogta. Pihenek, nézek egy kis tévét, és este jöhetsz. 3-asban megiszunk egy teát. Este Emer Orei háza világos volt, de amikor kopogtam, nem hallottam a szokásos lépteit. Alzi? Kérdezte Kelly aggódva. Nem tudom, drágám, így válaszoltam bólintva. Hadd kopogjak hangosabban. Kelly elkezdett az öklével kopogni az ajtón, de még mindig nem volt válasz. Lehet, hogy elment, javasolta ő, maradj itt, kicsim, utasítottam, miközben kirohantam a verandáról. Benéztem a hálószoba ablakán, és amit láttam, megdermesztette a vérem. Emer Orei a földön feküdt, képtelen volt felkelni. Visszarohantam az ajtóhoz, és teljes erőmből nekifeszültem, de az nem mozdult. Kétségbeesetten szaladtam át a szomszédba, ahol Ferguson és Mandy éltek. Nem sokat beszélgettünk, de mindig köszöntöttük egymást. Szerencsére Fergus a kertjében volt. Ferguson, segíts! Valami nincs rendben Emer Oreivel, így kiáltottam. Habozás nélkül felém futott, megkérdezve, mi történt. Kopogtam, de nem nyitott ajtót. Benéztem a hálószoba ablakán, és ott feküdt a földön. Dadogtam. És Emeres Orei nem volt otthon.
Ferguson erőfeszítés nélkül kinyitotta az ajtót. Amint beléptem, láttam, hogy Emer Orei a földön feküdt, látványosan zavaros és érthetetlen állapotban. A szemei egy könny gördült le a bal arcán. Észrevettem, hogy az arca furcsán aszimmetrikus, mintha az egyik oldala egy vasalóval lett volna kisimítva. A bal arca minden lélegzetvétellel megdagadt, mint egy hullámzó gyertya. Hívi mentőt! Kiáltottam. Miután a mentő megérkezett, Kate Mandivel és Fergusonnal hagytam, és elkísértem Emer Oreité a kórházba. A sürgősségi osztályon már ott várt minket az aggódó Emeres Orei, egy magas, körülbelül 40 éves férfi társaságában. Emeres Orei, nagyon sajnálom, én mondtam, de nem tudtam folytatni. Amit kért, az volt, hogy Kayvel menjek ki aznap. Majdnem sírtam a kétségbeeséstől, felelősnek érezve magam a történtekért. Ugyan már, ha te nem vagy, ott feküdt volna egyedül. Emeres Orei sírni kezdett, az arcát a kezei közé temetve, és bármit megtettem volna, hogy enyhítsem a fájdalmát. Amikor megérkeztem a kórházba, találkoztam Emer Orei fiával, Adriennel, aki aggodalmas kifejezéssel nézett rám. Bemutatkozott, miközben rám nézett. Amanda, a szomszéd. Sokat hallottam rólad. Elmosolyodtam, kissé félénken. Nos, most már csak várnunk kell, így mondta, próbálva nyugodt maradni. 1 órával később az orvos jó hírekkel érkezett. Valószínűleg a stroke közvetlenül Amanda látogatása előtt történt. Úgy gondolom, hogy visszafordítható. Meg kellene visszaszerez. A kor egy tényező, de nincsenek komoly problémák. Mindent megtettünk, ami szükséges volt, magyarázta az orvos. A Emeres Orei megkönnyebbülten sóhajtott, amikor ezt hallotta. Adrien még mindig beszélgetett az orvossal, de nem tudtam hallani, mit mondanak. A szívem összeszorult, miközben tartottam Emeres Oreité, aki sírva fakadt. A jó változás lehetősége megkönnyebbülés volt. Emer Orei majdnem 1 hónapig volt kórházban, és minden nap meglátogattam. Emeres Orei a fiánál lakott, hogy közel lehessen a férjéhez. Amikor Emer és Emeres Orei hazaérkeztek, Kellyvel meglátogattuk őket. Az egyetlen emlék a történtekről egy enyhe gyengeség volt Emer Orei bal karján és egy instabil kapu, de az orvosok azt mondták, ez idővel javulni fog. Viccelődött az egészségével és panaszkodott a feleségére, aki próbálta gondját viselni. Nem vagyok impotens. Egyedül is meg tudom csinálni. Morogta, de láttam a szeretetet a szemében, amikor Emeres Oreira nézett, és egy kis irítséget éreztem. Szerettem volna, ha lenne valaki, aki velem maradna a végéig, úgy nézve rám, mint ahogy ő néz rá, még akkor is, amikor idősebb leszek. 3 nappal később, amikor hazafelé tartottam a munkából, láttam, hogy egy idegen közeledik a kapuhoz. Amikor közelebb ért, felismerem Adrient, aki egy csokor rózsát hozott. Hello, Amanda! Elfelejtettem megköszönni. Ha nem lettél volna, lehet, hogy apám már nem lenne itt. Átadta a virágokat, és mosolygott, én pedig észrevettem az őszinteségét. Sokat hallottam rólad. Nagyon jó ember vagy. Jó vagyok? Kérdeztem, kissé zavarodottan. Nincs semmi különös. Nem mindenki tudja befogadni a másik gyerekét. Adrien lesütötte a szemét, szégyenkezve. És így megváltoztatni az életed. Ezért gondolom, hogy jó ember vagy. Régóta arról álmodozom, hogy megismerjelek. Anyám arról álmodik, hogy összeházasodunk. El tudod ezt képzelni? Nevettem a helyzeten. Csak ő nem ismer jól. Gyere be, hozom Kellyté, ihatunk teát. Tegnap sütöttem egy tortát az anyád receptje alapján. Az este nagyon kellemesen telt. Adrien a munkájáról mesélt, ahol olyan diákokkal dolgozik, akik nem akarják megérteni a kvantumfizika olyan érdekes tudományát. Kelly lelkesen mondta,
hogy amikor felnő, fizikás szeretne lenni. Meglepődtem, hogy egy falusi srác, mint Adrien, mennyi mindent elért a tudományban. Megosztottam ezt a gondolatot vele. Mindig szerettem a fizikát, még ha egy kicsit bonyolult is. Én is bunkó voltam, és dohányoztam, mióta 10 éves voltam, és mindig verekedtem. Soha nem hagytam ki egy fizikát vagy matematikát órát, vallottam Adriennek. Késő este volt, amikor Kelly aludni ment. Oda mentem a kapuhoz, és Adrien elkérte a telefonszámomat, megígérve, hogy felhív minket, és meghív minket a városba. Meglepetésemre szinte minden nap hívni kezdett. Eleinte azt hittem, csak udvariasan beszél vagy köszöni, de hamar rájöttem, hogy tényleg kedvel engem. Elkezdtem többet látogatni a szüleimet, és még nyaraltam is a faluban, amit soha nem tettem korábban. Emeres Orei viccelődött velem. Ó, Amanda, hamarosan megkéri a kezed, és te leszel a mennyem, Kelly pedig az unokám. Az új év beköszöntével kaptam egy levelet egy kiadótól. Idegesen nyitottam ki, és megkértem Miát, hogy olvassa el nekem. Csak mondd meg, hogy elutasítottak-e, rendben. Majd később én magam elolvasom, így kértem. Mia izgatottan kérdezte, kinyithatom? Persze, én válaszoltam, miközben a világító ablakhoz léptem, figyelve, ahogy a hó esik. Egy gyermekkori ajándék jutott eszembe a nagymamámtól, egy üveggömb, benne egy hóemberrel. Amikor megráztam, a fénylő hó felröppent, majd lassan alászállt. Imádtam azt a játékot, de egy költözés során elveszítettem. Kéne valami hasonlót szereznem Keinek, én mondtam hangosan. Amanda! Kiáltotta Mia, amitől megugrottam. Mit ír a levél? Hogy küldjem el a többi munkámat. Ki akarják adni a könyveimet. Ez nem lehet igaz. A számítógéphez rohantam, hogy ellenőrizzem. Istenem, hogy történhetett ez? Megöleltem Miát és megpusziltam az arcát. Ki akarják adni a könyveimet? Mi történik itt? Kendra kukkantott ki az irodájából. Korán kezditek a szilveszteri bulit. Emeres Miss, Amanda könyveit ki fogják nyomtatni. Kiáltotta Mia izgatottan. Kendra mosolygott. Gratulálok, Amanda. Mindig is tudtam, hogy ez meg fog történni. Remélem, szilveszter éjjelén megkapom az első aláírásodat. Szilveszter éjjelén Adrien meglátogatta a szüleit, és Keivel együtt mi is hivatalosak voltunk. A buli nagyszerű volt. Egy karácsonyfát díszítettek az udvaron, és Kelly verseket szavalt a Mikulásról és a hókisasszonyról. Amikor az óra éjfélt ütött, Adrien megcsókolt a számon, meglepve ezzel. Bocsánat, régóta meg akartam ezt tenni, én mormolta, a szemembe nézve. Ha meg akartad tenni, próbálkozhattál volna korábban. Nevettem, viccelődve egy könnyed ütést mérve a vállára. Ideje volt, mondta Emer Orei, szemét félig lehunyva. Azt hittem, soha nem szeded össze a bátorságodat. 6 hónap telt el, és az életem a megszokott módon folytatódott. Még mindig a farmon dolgoztam, de Adrien egyre inkább nyomást gyakorolt rám, hogy költözzek a városba. Hivatalosan megkérte a kezem, én pedig igent mondtam, de nem akartam elsietni a dolgokat. Egy szombat reggel, szokás szerint, Kelly előtt ébredtem, hogy elkészítsem a reggelit. Hirtelen hallottam, hogy egy autó áll meg. Kinéztem az ablakon, és megijedtem, amikor megláttam Susannet, az ex-anyósomat, ahogy a kerítés mellett áll mereven nézte a házat, mintha az ablakon át akarna látni. Félretettem a tálat, amiben tojásokat és tejet vertem az omlethez, megtöröltem a kezem a székre akasztott törülközővel, és kimentem üdvözölni a váratlan vendéget. Meglepetésemre nyugodtnak éreztem magam, nem volt gombóc a torkomban, hideg kezek vagy izzadt tenyerek. Odaléptem a kapuhoz. Jó reggelt, Susan, én köszöntöttem tisztelettudóan. Hello, Amanda! Látom, jól beilleszkedtél. Mondtam,
hogy hasznos lesz, válaszolta Susan. Próbáltam visszaemlékezni, mikor mondott ilyet, de nem sikerült. Igen, elég jó itt. Mi hozott ide? Miért nem engedsz be? Kérdezte Susan váratlanul. Kinyitottam az ajtót, és invitáló mozdulatot tettem. Susan belépett, és drága parfüm illatát hagyta maga után a konyhában. Öntöttem egy kis teát az exanyósomnak, majd leültem vele szemben. Susan, nem oké nélkül jöttél ide, igaz? Döntöttem úgy, hogy először töröm meg a csendet. Nem, ez igaz, mondta, miközben egy korty teát ivott, és ráncolta a homlokát. Azt hiszem, ideje lenne, hogy te és Peter találkozzatok. Majdnem elejtettem a csészémet a meglepetéstől. Mit akarsz ezzel mondani? Hagyd abba ezeket a buta játékokat, Amanda. Felnőttek között előfordulnak dolgok. Látom, mi történik a fiam és a barátnője között. Mégis mi? Kérdeztem, miközben egy mákos tekercset vettem a kezembe. Ki használja őt? Ki használja? Peter fogy, ideges. Nem hinnéd el, de inni kezdett. Az történt, hogy hazudott a terhességről is. Megfogta a szegény fiút ezzel a hazugsággal. Susan halkabbra vette a hangját. És mindig azt mondja nekem, hogy megbánta a válási döntését, de nem mer közelíteni hozzád, ezért az anyját küldte, hogy tárgyaljon. Felemeltem a szemöldököm. Nem úgy van, ahogy gondolod. Susan az asztalra csapta a csészét, az borostyánsárga folyadék spriccelt a fehér terítőre, foltokat hagyva rajta. Fájdalmas őt nézni. Tudod, hogy Peter kérte a válást, és én nem ellenkeztem. Már régóta tart. Tudom mindazt, amit tettem, a kutatásomat, beszéltem a helyiekkel, miközben a házadat kerestem. Tudom, hogy egy nevelt gyereket fogadtál örökbe. Ez rendben van, ez egy megoldható probléma. Mit akarsz ezzel mondani? A felháborodás kezdett forni a mellkasomban. Ez más ember gyereke, és te is jól tudod. Ahol? Remélem, meguntad a mama játékot, és készen állsz visszatérni. Nem voltál sikeres sem mint anya, sem mint szakember, legalább mint feleség próbálj meg sikeres lenni. Peter készen áll a visszatérésedre. Menj el! Ugrottam fel gyorsan, és az exanyósra néztem. Menj el, vagy nem vállalom a tetteim következményeit. Amanda, nem gondoltam volna, hogy ennyire buta vagy. Hol máshol találsz férjet, különösen 38 évesen, egy másik ember gyerekével a karjaidban? Hallottam, hogy alkoholisták a szülei. Küzdöttem, hogy megőrizzem a nyugalmamat. Elmegyek, de tudd, hogy megbánod ezt. Susan fenségesen felállt az asztaltól. Akkor maradj ebben a mocskos házban. Ezzel kisétált, és csapta be maga mögött az ajtót. Dühösen arra gondoltam, hogy felébreztem Kate. Nem sokkal később a lány megjelent a konyha ajtajában. Ki az? Egy rossz nő. Nem rossz, így gondoltam, de nem is okos. Menj, mosd meg az arcod, drágám, hamarosan itt a kedvenc omleted. Rendben, anyuka? Kelly a fürdőszoba felé indult, én pedig megfagyva álltam, könnyeim nyomában. Könnyek gyűltek a szemembe. Ez volt az első alkalom, hogy Kelly anyának hívott. Tudtam, hogy soha nem fogom átadni a lányomat másnak. Hamarosan a világ legjobb és legokosabb férfiának felesége leszek, és a könyveim is meg fognak jelenni. Ahogy a dédanyám szokta mondani, a vágyak valóra válnak. Mindig valóra válnak. A legfontosabb, hogy higgy abban, hogy meg fognak valósulni.